Van az a helyzet, amikor már így nagyon sok nehéz cucc gyűlik össze, és be kellene hordanod a házba, és erre jön még egy következő, és akkor nem tudod eldönteni, hogy most örülj, vagy bosszankodj, vagy mi van. Hát ebben az esetben most örülünk, ugyanis végre ebben a dobozban a megoldás érkezett meg. Mutatom is, hogy mi. Az ilyen eszközöket a magyar nyelvben általában úgy hívjuk, hogy Molnár kocsi, mert hogy például a lisztes zsákokat is lehet egy ilyen szerkentyűvel remekül hordozni, de hát természetesen ez nem csak erre való, ráadásul ez egy olyan, ami több funkciós, majd mindjárt látjátok, hogy miket tud. Egy ilyen alumínium öntvény, ez az alsó teherviselő tálcája, és hát végül is ennyi van a dobozban. Múltkor, amikor például a napelemrendszerhez érkeztek a DEE akkumulátorok, aminek darabja 60 kg, és ilyen nagy doboz, akkor például eszméletlenül jól jött volna egy ilyen, mert ugye egyrészt kell, hogy legyen teherbírása a szerkezetnek, kell, hogy legyen akkora, hogy a nagyméretű dobozt, tárgyat is elvigye, és ráadásul nálunk füves az udvar, meg még lejt is, meg még néhol hepehupás, tehát mindenképpen egy olyan kellett, aminek a kereke is megfelelő ehhez, elég nagy, és ráadásul tömlős, tehát felfújható, úgyhogy mindenképpen egy ilyet kerestem. A Vevornál legalább 10 féle Molnár kocsi van, árkategóriában, méretben, teherbírásban, kialakításban is nagyon különbözőek. Nézzétek meg őket, berakom ennek a linkjét a leírásba, de ott az összes többit is meg tudjátok nézni. Na, nézzük akkor, hogy is néz ez ki. Hát ami így egyből látszik, hogy egyrészt a kerekek mindkét oldalon csapágyazottak, tehát normálisan fog tudni gördülni a kerék nagyobb terhelés alatt is, ugye két ilyen nagy kereke van, meg két kicsi, mert hogy ez nem csak Molnár kocsi, majd ezt mutatni fogom, meg az is látszik egyből, hogy a szerkezetnek körülbelül fele alumínium, tehát itt ez a létre alakú vászkeret is alumínium, ez is, a többi része az pedig ilyen krómozott acél, nyilván azért, hogy az alumínium részek azért, hogy könnyű legyen az acél, meg hogy erős legyen, ezek pedig ilyen alumínium öntvény alkatrészek, ami, ahogy mutattam az elején, ez az alsó ilyen teherviselő elem is. Na, és akkor gyorsan összerakom. A használati útmutatóban lépésről lépésre bent van, hogy kell összeállítani. Na hát, összeraktam, de annak fényében, hogy ez ebben a formájában 250 kilós, ilyen kis kézikocsivá kinyitva, majd azt is mutatni fogom úgy, meg több mint 300 kilós teherbírású a gyári leírás szerint, hát ennek fényében azzal együtt, hogy tudjátok jól rólam, hogy sok Vevor termék volt már nálam, és a többségről jó véleménnyel voltam, ezt most nem biztos, hogy tudom ajánlani. Az összeszerelés során már három furcsaság is előbukkant. Itt lent, ahol ez az alsó ilyen teherviselő elem felszerelésre került, itt van egy olyan plusz alkatrész, erről készítettem felvételt összeszerelés közben, ami egyrészt nincsen rajta a
leírása a használati útmutatóban, és az összeszerelés lépéseinél sem sehol nem mutatja, hogy ezt az alkatrészt ide kéne szerelni. Mégis szükség van rá, mert olyan kicsit, minthogyha itt valamit elméreteztek volna, és utólag derült volna ki, hogy ide a két dolog közé, ide az alsó teherviselő elem meg a vászszerkezet közé kellene egy ilyen félcentis távtartó, és akkor így utólag készítettek volna egy ilyen plusz alkatrészt, ami aztán rá se került az összeszerelési útmutatóra. Ez azért egy kicsit fura, minden esetre rá lehetett jönni, hogy kellett beszerelni. A másik dolog, ami, hát hogy úgy mondjam, kellemetlenség volt, az itt a felső fogantyúnak a felszerelésénél jött el. Ugye ezt látható, hogy két ilyen átmenő csavar tartja, és ezen az oldalon mindkét ilyen csavart sikerült úgy elnyírnom, nézd meg a menetrát, ott teljesen lenyíródott róla, pedig egy ilyen sima, ilyen kisméretű 10-es kulccsal húztam meg az anyát, és ezzel is sikerült úgy meghúzni, hogy teljesen elnyíródott a menet. Hát ez egy normális minőségű csavarral nem szokott előfordulni, hogy amikor egy ilyen kicsi villás kulccsal meghúzod, akkor tökéletesen lezabálja a menetet. Itt mind a kettőnél sikerült. Volt hozzá egy pótcsavar, meg volt itthon megfelelő méretű, úgyhogy tudtam pótolni, de hát azért na. És hát a harmadik dolog, az pedig itt van, mutatom, egy ugye 250-300 kg teherbírású Molnár kocsinál, nézd meg itt ez, meg itt belül is, ezek műanyag alkatrészek. Na most itt konkrétan a fogantyú és a teherviselő váz közötti átmeneti elem, ez az, ami műanyagból van. Tehát nem az van, hogy valami nem teherviselő, csak ilyen látványelem, vagy mit tudom én, valami kis oldalsó dolgot tartó dolog, nem. Ez itt van, látod? Ez itt a fogantyú, mutatom innen hátulról, ez itt a fogantyú, ez pedig az az alumínium keret, ez a szögletes, ami a terhet viseli, erre van ott lent rászerelve az a teherviselő elem, és a fogantyú és a teherviselő keret közötti átmenet, ez műanyag. Hát ezt én nem is értem, hogy ezt hogy gondolták. Most nézd meg, ha ide rálépek, nem tudom, hogy a kamerán mennyire látszik, úgyhogy az alsó, a teherviselő talp nem mozdul, vagy 2 centit nyeklik ez az egész, és szerintük ez 300 kg teherbírású. Na mindegy, azt megmutatom, hogy hogyan lesz ez 3 funkciós. Ugye van egyszer ez a normális Molnár kocsi felépítmény, van itt egy ilyen kis kar, ennek a lenyomásával így ki lehet nyitni ezt a hátsó keretet. Így, akkor ez oda lemegy, és akkor lesz egy ilyen segéd kerekünk, hogyha a Molnár kocsival felveszünk egy terhet, akkor így is lehet tolni, és hogyha ezt a két oldalsó fogantyút a megfelelő mértékig, vagy mi ezt, tekerentyűt kicsavarjuk, akkor ezt így le is lehet ereszteni. Így, és akkor pedig egy ilyen vízszintes kézikocsink lesz, de hát most nézd meg. Miközben 300 kg van rajta, ennek szerinted szabad így lötyögnie? Meg még egy olyat is tud, hogyha így felhúzod, visszaállítjuk rendes Molnár kocsi style-ba, tehát ezt is így felcsukjuk, oda bekattan, és akkor itt még van egy ilyen kinyitható kis ilyen alumínium cső, hogyha nagyobb méretű dolgokat akarsz vele vinni, például egy ilyen nagy méretű dobozt, akkor ami nem túl nehéz, mert nyilván ennek a csőnek a teherbírása nem túl nagy, tehát ezzel a könnyű, de nagyméretű
dolgok szállítása is megoldható. Igazából ez jó, ez egy ötletes, és akkor, hogyha viszont, ugye ezt így fel lehet hajtani, hogyha viszont nehéz, kisebb méretű, de nagyon nehéz dolgokat, akkor pedig ugye ezt így alá, ugye így használjuk normális esetben a Molnár kocsit, hogy így alá kell küldeni, és akkor így felborítani, és akkor így vinni. Természetesen tesztelni fogjuk ezek után már a teherbírását, mert hát én is kíváncsi vagyok. Ja, még ezt megmutatom, hogy itt nem is csavarokkal, hanem csak simán ilyen alumínium fejű szegecsekkel van összerakva. Hát szerintem ez se igazán szolgálja a teherbírást. Minden esetre rá fogok rakni 250 kilónyi betonlapot, aztán meglátjuk, hogy mi történik. Gyorsan még a kereket felfújom. Szóval nézd meg, itt ezek az összefogatást szolgáló dolgok, ezek nem csavarok, hanem csak ilyen sima szegecsekkel van megoldva. Hát nyilván ezzel gyorsabb összerakni, de hát azért ez ráadásul alumínium, ez azért nem egy nagyon erős dolog. Na és itt van mindjárt egy jó példa is a Vevortól, ez a levegőtömlő, nem tudom, láttátok-e, itt a jobb felső sarokban meg lehet nézni a videót, ami erről készült. Ez egy ilyen önműködő tömlődob, ez is Vevoros levegőtömlő, és így 20 méter hosszan bárhova el tudom hozni a levegőt. Ez nagyon, nagyon szuperul működik azóta is. Na nézzük ezt a 7 darabot, ez akkor mondjuk körülbelül ilyen 140 kg. Ugye arra előre akar billenni, tehát így nem igazán jó. Hát végül is na hát most ez 2 mázsa, hát elvileg ennek így leeresztve 3 mázsa fölött van a teherbírása. Hát el tudom képzelni, hogy egy nagyon sík betonfelületen lehetne vele húzkodni, de azért így, na most ennél hosszabb távú tesztet nem fogok csinálni. Végül is így, hogy 140 kilót felemeltem vele Molnár kocsi formában,
meg így, hogy most ráraktam 2 mázsát, és itt egy kicsit húzkodtam, végül is nem tört el, nem ment szét semmije. Én azért a 3,5 mázsát, azt hiszem 700 font a megadott, a leírásában megadott teherbírása, az 300 kg fölött van, én azt nem biztos, hogy rámernék rakni itt a szegecselések, a műanyag alkatrészek, meg úgy egyáltalán a szerkezet merevsége miatt. De szerintem, hogyha ennél kisebb, tehát mit tudom én, ilyen 100-150 kilós terhelésekre kell, és hát nem ilyen nagyon hepehupás, hanem inkább sík padlón akarod használni, akkor elvileg jó lehet. A linkjét, ahogy a videó elején mondtam, berakom a videónak a leírásába. Én ilyen 200-300 kilós terhekhez ezt nem biztos, hogy merném használni. Az, hogy ennyiért ez a 160 euró körüli áron neked megéri-e, azt nyilván csak te tudod eldönteni. Bevallom, nem néztem utána, hogy hasonló papíron, hasonló adatokkal rendelkezők máshol mennyibe kerülnek. A Vevornál ez az egyik legkomolyabb, legalábbis árban és a leírás alapján. Én azt gondolom, hogy fogom tudni ezt itthon használni, de a 300 kilót azt túlzásnak érzem, én nem hiszem, hogy azzal ezt kellene erőltetni. Ettől függetlenül remélem, hogy hasznos volt a számotokra ez a videó, hogyha igen, kérek egy lájkot, nyomj egy hype-ot is, mert most már azt is lehet, hogyha még nem vagy feliratkozva, iratkozz fel, mert hasonló termékbemutatók a jövőben is lesznek, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!